ugyanazzal a lélekkel, ami itt megragadott, ugyanazzal a lélekkel szeretném életem során a táborokat, ahol részt veszek, folytatni és szolgálni. Meszlen tehát ezért meghatározó még ma is az életemben, mert Isten lelke és lelkesítő ereje ragadott meg. Én akkor még nem voltam lelkész, akkor még csak formálódott bennem, hogy vajon mi lesz belőlem. Szabadságot vettem ki, a gyárból eljöttem azért, hogy Meszlenbe egy hetet eltölthessek a táborba. És szerettem volna Istennek szolgálni. Meszlen számomra az a hely, amire azt tudom mondani, van több ilyen, de Meszlen az egyik olyan hely, amire azt tudom mondani, hogy hazajövök. Hazajövök. Mert ahol az Isten lelke van, az számomra